25 év és 25 000 meggyógyított madár. Negyed évszázada nyitotta meg kapuit a Hortobágyi Madárpark. A kórházba ma már az ország minden részéről érkeznek sérült madarak. A legfontosabb cél, hogy minél több ide került példánynak tudják visszaadni az egészségét és a szabadságát. A Madárpark működéséről Pálffy Andrea beszélget most vendégével. Köszöntöm a nézőket, valóban egy olyan helyen vagyunk, ami 25 éve nyílt meg, ma pedig, ha már kimondjuk az országban, hogy Hortobágy, akkor a Ménes, Gúlya és a 9 lyukú híd mellett nagyon sokaknak eszébe jut az, hogy Madárpark, Madárkórház, de Dér Jánoshoz fordulok, aki ezt az egészet megálmodta és azóta is vezeti. Miért is kellett ide egy madárkórház? Egy hiánypótló létesítmény volt 1999-ben, első és egyetlen az országban egy olyan kórház, ami állatkórház specializálódva madarakra, és ezt egy nemzeti parki tevékenység előzte meg, még 91 óta, de a nemzeti parknak akkor se lehetősége, se pénze nem volt ennek a bővítésére. Akkor Aradi Csaba, az akkori nemzeti park igazgatója javasolt, hogy hozzunk létre egy alapítványt. Ezt megtettük, és azóta ez bővült madárparkká, a valamikori 20-30 madár éves szinten, ami még a nemzeti parki időkben volt, most már összesen 25 év alatt 25 000 madár lett, amivel foglalkoztunk. Az utóbbi években 6-7 000 madár évente, és ezek közül mintegy 5-600 madár elhelyezésére ez a Hortobágyi Madárpark alkalmas. Az azt jelenti, hogy most az ország legnagyobb röpdéjében vagyunk. Itt 100 gólya, 31 néhány egerészőjv, néhány holó és rétihéja van, de van még két másik ilyen nagy röpdénk és 34 röpdénk összesen 2,5 hektáron, ahol egy turisztikai látványosságként mutatjuk meg azt, hogy hogyan kezeljük a madarakat, és ez igazából a szemléletformálásnak, a megelőzésnek a legjobb eszköze. Mert ez az első lépcső ahhoz, hogy valaki aztán madármentő legyen, hiszen valóban az ország minden részéről érkeznek már madarak, és vannak segítők. Igen, tehát 20 munkatársunk mellett állandóan vannak itt önkéntesek, külföldiek is, magyarok is, helybeliek és máshonnan is érkeznek, de nem csak itt, hanem az ország minden részén vannak olyan mentőhelyeink, mondhatni ilyen telephelyeként, állomásként működő 71 néhány olyan helyszín, ahol madarakat tudnak ideiglenesen, átmenetileg befogadni addig, amíg az orvosi segítség vagy a közelben megérkezik, vagy én érkezem oda, vagy eljut mi hozzánk az a madár, amin csak mi tudunk segíteni. Ebben segít nekünk több száz önkéntes. Valamikor voltak itt, vagy mi elmentünk hozzájuk, oktatás után egy szerződést kötöttek, és mondhatom azt, hogy akár a közösségi médiában 100 000-nél több a követőnk, tehát hogyha valamilyen mentőakciót hirdetünk meg, akkor akár tömegeket tudunk mozgatni. És ehhez bárki csatlakozhat, hiszen bárki lehet önkéntes madármentő, ha eljön ide, akkor még azt is megtanítják nekik, hogy hogyan is kell jól hozzányúlni egy sérült madárhoz, de egyébként is mindenkit szeretettel látnak, akár egy madár elengedésen, hiszen annál nagyobb öröm itt a kórházban nincs, ha sikerül egy madarat megmenteni, aztán visszaadni a természetnek. Pálffy Andrának és vendégének köszönjük szépen.